Gyerek, azaz! Itt van a bal zsebemben. Jaj, de ügyes vagy. Mi van a kezed, babám? Mi van a kezedben? Marci! Dészka? Jaj, de ügyes vagy. Manókám? Marci, ide! Hogy csinál a vau-vau? Hogy csinál a vau-vau? És még mit csinál a vau-vau? Hogy mihet? Jaj, de ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Az mi az ott? Mi az ott, cicám? Ügyes vagy. Nagyon. Va. Vannak ezek a kis kutyák, de valamit rátesz